Az újkorban a keresztény hit és a vallásos meggyőződés még mindig nagyon fontos kérdés volt az európai emberek számára. A katolikus egyház évszázadokon át közvetítő szerepet vállalt a hívek és Isten között, ami miatt a papságnak megkülönböztetett helye volt a középkori társadalomban. Ezt a szerepet a gazdag és erkölcsi botrányaival felháborodást okozó egyház miatt a protestáns keresztény irányzatok a 16. század folyamán megkérdőjelezték, és a reformáció hatására új, a pápától független keresztény felekezetek jöttek létre. A protestáns vallások látványos sikere és a keresztény hívek nagyszámú elpártolása miatt a katolikus egyház vezetőinek nem maradt más választásuk. Szembe kellett nézniük a problémákkal, és lépéseket kellett tenniük a pápaság elveszett tekintélyének helyreállítására. Meg kellett akadályozniuk az alternatív keresztény tanítások terjedését. A katolikus megújulás szellemében ezért több új szerzetesen jött létre a 16-17. században, amelyek a szegények között végzett lelkipásztorkodással, árva gyermekek nevelésével, betegek ápolásával és szegények gondozásával foglalkoztak, vagyis szorosabban kezdtek kötődni a hívekhez. Az új szerzetes rendek közül az egyház legfőbb támaszává az 1540-ben alapított jezsuita rend vált. A Jézus Társasága nevű rend célja, hogy oltalmazza és védje a hitet, és segítse a hívek lelki fejlődését. Vezetőik egy volt katona, Ignacio de Loyola és Francisco Javier voltak, akik a pápának feltétlen engedelmességet fogadtak, és apostoli felajánlást is tettek, vagyis a világ bármelyik részére hajlandóak voltak elmenni, ha ő úgy akarja. A jezsuita rend felépítését katonás fegyelmezettség, programját rendkívüli sokoldalúság, tagjait alaposság és felkészültség jellemezte. A jezsuiták Európa szerte iskolákat, papnevelő intézeteket alapítottak, jól képzett tudós tanáraik révén a katolikus egyház számos országban újra megerősödött. A pápa a legkülönfélébb fontos feladatok ellátására vette igénybe a jezsuiták tudását. Diplomáciai küldetéseket teljesítettek, bekapcsolódtak az egyetemi oktatásba, teológiai tanácsadóként szolgáltak, és missziós tevékenységet végeztek. A missziós tevékenység, vagyis a térítés szándéka jutatta el a jezsuitákat az új világba, ahol nem csak a keresztény hitet, hanem az európai civilizáció vívmányait is megismertették az indiánokkal. A 16-18. században a keresztény hit nagymértékben a jezsuita misszióknak köszönhetően jutott el Amerikába, Indiába, Kínába és Japánba is. A sikerük egyik titka, hogy a helyi kultúrák elemeinek felhasználásával hirdették az evangéliumot. A katolikus megújulás legfontosabb eseménye a tridenti zsinat volt. Az 1545-ben kezdődött egyházi tanácskozás nagyon hosszúra nyúlt, megszakításokkal, de 18 évig tartott. A zsinat elsősorban azokkal a területekkel foglalkozott, ahol a protestáns nézetekkel szemben kellett megfogalmaznia a katolikus egyház álláspontját. De számos maradandó intézkedés is itt született. A zsinat védelembe vette a szentek, az ereklyék és a szentképek tiszteletét, különös jelentőséget biztosítva a Mária tiszteletnek. A sokat vitatott búcsúcédulák árusítását viszont megtiltották. Megszilárdították az egyházfegyelmet, tilos volt ezután egy személynek több egyházi méltóságot betöltenie, a püspököket kötelezték arra, hogy egyházmegyéjükben tartózkodjanak és vigyázzanak a papság erkölcseire. Nagy hangsúlyt fektettek a papok képzésére, és papnevelő intézetek felállítását rendelték el. A hívők számára készítettek egy katekizmust, amely röviden, érthetően foglalta össze a katolikus tanítást és az erkölcsi elveket. Sok évszázados változatlanság és tilalom után megszülettek az első katolikus bibliafordítások is. A pápaság a reformáció további terjedését minden lehetséges eszközzel meg akarta akadályozni. Ez az erőszakosabb, úgynevezett ellenreformációs tevékenység elindulásához vezetett. A tridenti zsinat felújította az inkvizíció működését, ami egy egyházi bíróság volt, és feladata az elfogadott katolikus nézetekre veszélyes másként gondolkozók, az eretnekek vagy hitetlenek elleni fellépés volt. Az inkvizíció egyik legismertebb áldozata, Giordano Bruno, egy domonkos szerzetes volt, aki merész szabad gondolkodóként Isten mindenhatóságához, a korabeli emberek számára nehezen felfogható, végtelen univerzumot és más földihez hasonló világok létezését tanította. Bár a helyes következtetéseket a tér végtelenségéről bizonyítékok hiányában vonta le, rendhagyó nézeteit meggyőződéssel hirdette. Ezért istenkáromlás és eretnekség vágyával a velencei inkvizíciós bíróság évekre börtönbe zárta, majd mágián elégette. A másik híres vádlottja az inkvizíciónak Galileo Galilei csillagász és természettudós volt,
aki az emberiség történetében első között használt távcsöveket az égi objektumok megfigyelésére. Eredményei ellentmondtak az akkor általánosan elfogadott geocentrikus világképnek, ezért került összetűzésbe a katolikus egyházzal. Az inkvizíció 1633-ban a könyveit betiltotta, Galileit tanainak megtagadására kényszerítette. A tridenti zsinat összeállította a tiltott könyvek listáját is, amelyekre többek között a nem kívánatos protestáns művek, de akár egyes természettudományos munkák is rákerülhettek. Az ellenreformációs mozgalom szövetségesekre talált az európai uralkodó dinasztiákban, akik a protestánsok jogait korlátozó törvényekkel, a katolikusok támogatásával a saját hatalmukat akarták megerősíteni. Spanyolországban, Portugáliában a király és az inkvizíció olyan hatékonynak bizonyult, hogy a protestáns közösségek kialakulását sikerült megakadályozni. Franciaországban évtizedekig tartó vallásháború után véres kegyetlenséggel akadályozták meg a reformáció megerősödését. Németalföld francia és flamand vidékei katolikusok maradtak, de a holland részen nem tudta tekintélyét visszaállítani a katolikus egyház. A német-római birodalmon belül a katolikusok és protestánsok ellentéte a 30 éves háborúhoz vezetett. Az Európa minden hatalmát érintő pusztító konfliktust a 17. század világháborújaként is emlegetik. A megerősödésre törekvő császári hatalom és az abszolutizmussal szemben álló választófejedelmek között indult a harc, később a Habsburgok külpolitikai ellenfelei, a francia Bourbon uralkodók is belekeveredtek a háborúba. A 30 éves háború évszázadokra állandósította a német-római birodalom politikai és területi megosztottságát, a francia királyság pedig Európa legerősebb hatalmává vált. Az osztrák Habsburgok, akik a magyar királyi címet is viselték, mindent megtettek Magyarországon is a reformáció visszaszorítása érdekében. A reformáció tanai a mohácsi csatavesztést követő évtizedekben lettek ismertebbek és tettek szert népszerűségre Magyarországon, elsősorban Erdélyben. A Habsburg uralkodók protestáns ellenes törvényeket fogadtattak el az országgyűléssel, amelyekben például akadályozták az istentiszteletek megtartását, és visszavettek protestáns templomokat is. Vagyis nyíltan korlátozták a szabad vallásgyakorlást. Ezek az intézkedések és az uralkodók abszolutista törekvései több 17. századi Habsburg ellenes rendi felkelés kirobbanásában játszottak szerepet, a török hódítás miatt 3 része szakadt Magyarországon. A katolikus megújulás új szellemiségű egyházat alapozott meg, amely előtérbe helyezte a hitéletet és a hívek lelki gondozását. Az új szemléletet fejezi ki a barokk művészet. A reneszánszot követő stílusirányzatban visszatért a vallásos, túlvilág és istenközpontú gondolkozás, a művészeti figyelem középpontjába a mindenható Isten és Krisztus került. A témaválasztás régi maradt, a kifejezésmód viszont megváltozott. A bonyolult formák, az összetettség, a mozgalmasság és az ámulatba ejtés azok a tulajdonságok, amik a barokk alkotásokat jellemezték. A barokk épületek tágas belső tereit hatalmas ablakokon beömlő csillogó fény világította meg, és a hívőket hivalkodóan gazdag arany- és márványdíszítések, valamint mozgalmas freskók kápráztatták el. Az első barokk épület, a jezsuita rend főtemploma, az Il Gesù 1570 körül épült Rómában. A főhajó mennyezet freskója, a barokk templomok egyik legjellemzőbb sajátossága, azt az illúziót kelti, mintha a templom mennyezete nyitva lenne az ég felé. Számos uralkodói és főúri palota vagy kastély épült barokk stílusban, például a Versailles, a Schönbrunni vagy a Fertődi Eszterházy kastély, amelyek pompájukkal és monumentalitásukkal erőt és hatalmat fejeznek ki. A barokk szobrászat megőrizte és továbbfejlesztette a reneszánsz hagyományait. A vallásos témák mellett gyakoriak az antik mitológiából vett események. A kor legnagyobb szobrásza Giovanni Lorenzo Bernini volt, akinek az alkotásaiban az alakok egyszerre realisztikusak és idealizáltak, a megragadott pillanat viszont egészen újszerű. A csavarodó testek, hullámzó drapériák, mozgalmassá, a fény és árnyék ellentéte drámaivá teszi a műveit. Ezek közül a leghíresebbek a Szent Teréz extázisa és az Apollón és Daphné. A barokk festészet ábrázolásmódja hasonló a szobrászatéhoz. Az alakok vagy bonyolultan összefonódó alakcsoportok arcán eltúlzott, patetikus érzelmek figyelhetők meg. Néhány az ismertebb barokk festmények közül. Caravaggio bűnbánó Magdolna, Rubens a 3 grácia, El Greco az 5. pecsét feltörése, Rembrandt éjjeli őrjárat. A barokk irodalom látványos jellegzetessége, a formai elemek összetettsége és bonyolultsága,
A virtuóz rímtechnika, az emelkedett hang, a merész költői képek, a túlzások, a halmozások és az ellentétek a képzőművészethez hasonló hatás elérésére törekedtek. A barokk irodalom kedveli a nagy terjedelmű műveket, a monumentális kompozíciókat. A korstílus meghatározó műfaja az eposz. A leghíresebb barokk eposz az itáliai Torquato Tasso A megszabadított Jeruzsálem című műve, amely az első keresztes hadjárat eseményeit dolgozza fel. A barokk zenében is kimutathatók a képzőművészet és az irodalom stílusjegyei. A hangvétel ünnepélyes, a műveket nagy, lenyűgöző arányok, az ellentétek szembeállítása, hirtelen, váratlan tempommódosítások jellemzik. A barokk zenekar stílusa 1600-tól az első opera megszületésétől 1750-ig Johann Sebastian Bach haláláig tart. Az uralkodók, a főurak és az egyház a művészetben új lehetőséget láttak meg a nézeteik népszerűsítésére. Ezért mecénásként gyakran támogatták a tehetséges barokkalkotókat. A videóban megemlített alkotásokat megnézhetitek a leírásban elhelyezett linkekre kattintva. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!